Sziasztok! Folytatjuk RouterOS 7-es sorozatunkat, és ma a VRRP-ről fogunk beszélni. Mindannyian nagyon hamar eljutunk oda, hogy a hálózatunkon valamiféle tartalék megoldást, tartalék útvonalat, vagy hibatűrési képességet alakítsunk ki. A VRRP ebben lesz a segítségünkre, de még mielőtt fejest ugranánk a konfigurációba, illetve a technológia alaposabb átböngészésében, nézzük meg, hogy milyen megoldásokat ismerünk eddig, vagy ismerhettünk eddig. Az egyik legnépszerűbb megoldás, amivel talán már ti is találkoztatok és használtátok a saját rendszereitekben, az a tartalékvonalnak a bekötése. Valamilyen szinten számítanunk kell arra, hogy a szolgáltatónk nem fog tudni mindig 100%-os rendelkezésre állással lenni felénk, tehát valamikor el fogunk szenvedni kisebb-nagyobb leállást. Erre megoldás lehet az, hogy egy alternatív szolgáltatótól akár azonos vagy kisebb sávszélességű vonalat bérlünk, vásárolunk, és akkor ezeket használni tudjuk a routerünkkel. Gyakori igény ilyenkor az, hogy ha már van két jó minőségű internetszolgáltatásunk, akkor az internetszolgáltatók között a forgalmunkat azt egyfajta load balancing megoldással szétosszuk. Ugye erre vonatkozóan volt is már videónk a korábbiakban. A Ubiquiti Network alkalmazásában például ugye a 7.2-es network-el érkezik meg a lehetőség. RouterOS-ben szerencsére ez sokkal régebb óta velünk van. Na de mit ér a tartalékvonalunk akkor, hogyha maga a routerünk hibásodik meg, vagy ne adj Isten a mögötte lévő switchelt hálózat? Valójában ez az a témakör, ahol majd el fogjuk érni a VRRP protokollt, mint megoldást, és két irányba tudunk elindulni alapvetően. A klasszikus és talán legegyszerűbb, amit mindannyian ismertek, ez a hideg tartalék biztosítása, a hideg tartalékkal való rendelkezés. Ilyenkor egy tartalékeszközünk valahol szunnyad fent a polcon a raktárban, és adott esetben, ha egy ilyen meghibásodást, leállást tapasztalunk, akkor ugye kicseréljük, áttöltjük a konfigurációt, stb. Ez egy viszonylag lassú megoldás, ezért nagyon sok rendszergazda elkezd nyomozni azután, hogy milyen aktív, esetleg párhuzamosan működő megoldással lehetne ezt a problémát megoldani, illetve hát ezt az időt valamennyire rövidíteni. Ugye többnyire a biznisz már elvárja, hogy a hálózatunk a lehető legkevesebbet álljon, és minél rövidebb ideig hátráltassuk a dolgozók, vagy éppenséggel az üzem, a cég működését és életét. Amit én be fogok nektek mutatni, ez valójában egyfajta VRRP cluster működés, hunyorogva. Ugyanis majd látjátok, hogy nem minden területre terjed ki pontosan, viszont egy dolgot bátran kijelenthetünk azt, hogy a 7-es routerOS-ben, kifejezetten a 7.5-ben, majd meg fogjátok látni a changelogban, a Mikrotik egy újabb szintre emelte a VRRP lehetőségeit. Hát ha már VRRP, akkor emlékezzünk meg arról, hogy milyen tartalékolási megoldások, milyen meleg tartalékolási megoldások létezhetnek. Az egyik legismertebb és legelterjedtebb talán az aktív backup tartalékolási módszer, amikor ugye az aktív eszközön folyik mindig a forgalom, ő gondoskodik a hálózatunknak a forgalomirányításáról, míg a tartalék az tulajdonképpen unatkozik, egyfajta bemelegített cserepados sportolóként ül a másodszorban, és várja azt a pillanatot, amikor majd bekövetkezik az az esemény, amikor újra feladata lesz. A másik ilyen technológia, vagy gyakori megoldás, az pedig az aktív-aktív backup, amikor mindkét eszköz valójában részt vesz a forgalomirányításban. Ugye ezzel egyfajta load sharinget, tehát a terhelés megosztását is tudják egymás között menedzselni, viszont ilyen megoldást csak nagyon bonyolult és nagyon kifinomult technológiák tudnak biztosítani. Az aktív-aktív nyilván ezért egy bonyolultabb megoldás, sokkal több tervezésre van szükség, hiszen gondoskodnunk kell arról, hogy a hálózatból a két kijárat elérhető legyen, akár meg is kell terveznünk azt, hogy hol, mikor, milyen forgalmak érik el egyik, illetve a másik rendszert. Vannak gyártók, akik ezt teljesen rugalmasan egy önmenedzselő frameworkbe építik be. A Mikrotik sajnos nem ilyen, tehát ha aktív-aktív megoldást szeretnénk, akkor annak minden komponensét nekünk kell kezelni és programozni, és nem feltétlenül kell ebben az esetben a VRRP-re támaszkodnunk, vagy fogunk a VRRP-re támaszkodni, hiszen nem elsősorban ez a feladata, azzal majd inkább ezt az aktív backup jellegű tartalékolási módszert fogjuk megvalósítani. Most mi tulajdonképpen csak a rútolásról beszéltünk. De ugye egy vállalati hálózat, egy otthoni hálózatnak rendszeresen komponense a switch vagy a switchek bonyolultabb hálózata, kapcsolati hálója is. Nyilván ebben az esetben azokról is kell gondoskodni. A switchek világában is megvannak azok a tartalékolási megoldások, amivel egy eszköznek a halála túlélhető.
Ebben az esetben, mivel VRRP-ről, azaz virtuális router redundancia protokollról beszélünk, szigorúan ragaszkodjunk most csak a routerekhez. Bizonyára találkoztatok már a 6-os RouterOS VRRP megoldásával, de korán sem volt egy kényelmes megoldás sajnos, tehát sok olyan funkcionalitás hiányzott belőle, ami miatt skriptelni kellett, különböző egyedi megoldásokat, trükköket kellett alkalmazni, valójában szinte csak arra volt jó az a VRRP implementáció, hogy magát a kiesés tényét képes legyen naplózni, és annak megfelelően különböző app, vagy master és backup scriptek futtatásával tudjuk a hálózatunkat irányítani és átalakítani a router konfigurációját, hogy éppenséggel most master vagy pedig backupként üzemeljen a hálózatunkon. Már akkor is megszoktuk azt, hogy ilyenkor a két router között a konfigurációt az kézzel kellett szinkronizálnunk, tehát ne számítsatok olyan automatizmusra, ami majd az egyik routerbe betáplált konfigurációt szépen átviszi és szinkronizálja a másodlagossal. Ezeket sajnos nekünk kézzel kell megtenni. Jelenleg a RouterOS 7-ben sincs erre beépített megoldás. A RouterOS 7 mégis nagy előrelépést tesz a VRRP-vel kapcsolatosan. 3 különböző területen történt nagy előrelépés, az egyik személyes kedvencem az interfészek csoportokba foglalhatósága. A VRRP interfészeket mostantól virtuális csoportokba foglalhatjuk össze, és ha az egyik ilyen interfészen történik változás, a csoport összes többi tagját ugyanarra az állapotra fogja hozni. Tehát tételezzük fel, hogy mondjuk a routerünknek a van oldali interfészén mondjuk egy linkszakadás történik, és ennek megfelelően nyilván az a VRRP interfész ezért backup módba vált át, akkor az összes többi vele egy csoportban lévő interfésznek a módját is backupra fogja átváltani, tehát tulajdonképpen az automatikusan átadja a vezérlést a másodlagos routernek. Korábban erre scripteket kellett használjunk. A következő nagyon hasznos funkció pedig a Connection Tracking szinkronizálása. A Connection Tracking szinkronizálásával már attól a problémától is megmenekülünk, hogy ha mondjuk az elsődleges routerünkről a másodlagosra átterhelünk, akkor a folyamatban lévő natolásaink, portforwardjaink, egyáltalán a connection trackingünkre támaszkodó szolgáltatások, mint például a Stateful Inspection, azok ne dobjanak egy hátast, és ne kelljen a klienseknek a kapcsolataikat újraindítani. Ezzel szinte a felhasználók számára láthatatlan módon tudunk átállni a tartalékra úgy, hogy a forgalmunkból mindössze egy-egy csomag eshet ki. De a Connection Tracking Sync megjelenése rögtön egy problémát, egy limitációt is hozott magával, hiszen a preemption módot azt rögtön nem tudtuk használni. 7.5-ös verzió megjelenése kellett ahhoz, hogy végre a kettő újra működjön együtt. Na de mi is a preemption mód? Ha egy VRRP párost üzemeltetünk, mint mondjuk a mellettem lévő router páros, és nyilván ki fogjuk jelölni a konfigurációban, hogy melyik lesz az elsődleges és melyik lesz a másodlagos routerünk, azaz master és backup. Ha szeretnénk azt, hogy alapvetően mindig a kijelölt masteren folyjon a forgalom, akkor a VRRP konfigurációs szabályai szerint az ő prioritását magasabbra kell emelnünk, mint a másikét. Tehát ha alapkonfigurációkból indulunk ki, majd látni fogjuk, hogy lehet az elsődlegesé mondjuk 101, a másiké pedig 100-as prioritás. Viszont sajnos ezzel a kis hiányossággal azt tapasztalhattuk, hogy ha a Connection Tracking Sync be van kapcsolva, akkor ez a fajta preemption nem működik, azaz nem előzi meg mindig a magasabb prioritású router az alacsonyabbat, hanem bizony ilyenkor az elsődleges szerepkör, a master szerepkör mindig rajta maradt a másodlagos routerünkön. Mindez persze csak a 7.5-ig, mert végre eljött az az állapot, hogy ilyenkor amint helyreáll és megjavítottuk, a magasabb prioritású vissza fogja venni a master szerepkört, és újra minden a megszokott módon fog működni. De hogy ne csak mindig az elméletről beszéljek, természetesen hoztam konfigurációs példákat is. De természetesen hoztam élő példát is. Fölkonfigurálunk együtt két routert, egy master és egy backup szerepűt, amelyek képesek egy privát hálózatnak a natolására, és természetesen hiba esetén átveszik a tartalékolást és megoldják azt, hogy kiesés nélkül egy másik router vegye át a hálózatforgalom irányítását. A mini laborom, mint említettem, 2 routerből áll, valójában 3, hiszen készültem egy klienssel is, amivel majd egy belső hálózaton, a privát hálózatomon csücsülő számítógépet fogok helyettesíteni. Az alábbi ábra mutatja be a hálózatomnak a felépítését, struktúráját, IP címeit. Természetesen a konfiguráció közben ki fogunk majd térni azokra az apróságokra, hogy melyik címek hogyan és miért vannak ábrázolva, de azt hiszem, hogy ezen az ábrán minden olyan alapinformáció szerepel, ami egy VRRP cluster konfigurációhoz szükséges. Ha megfigyeljük az ábra alján, a két router alatt egy közös switch van, ugye ez lesz az a közös switch, ami tulajdonképpen a
LAN-om a belső broadcast doménemet fogja képviselni, és azt fogja megvalósítani, ugye ehhez kapcsolódik az a kliens, amiből majd a teszteket fogjuk futtatni. Mielőtt belevágunk, ugye először is győződjünk meg arról, hogy a routerünkön legalább 7.5-ös routerOS fut, hiszen, mint azt, ahogy itt látjátok a changelogban is, a VRRP szekcióhoz, hogy az alapozunk, akkor itt megtalálható, hogy bizony-bizony a Connection Tracking Sync és a Preemption Mode együttműködése a 7.5-től lehetséges, és ráadásul a 7.5-től egy újfajta Connection Tracking Sync protokoll működik, amely sajnos visszafelé nem kompatibilis, de hát nyilván, ha már egyszer felültünk a 7-es vonatára, akkor előbb-utóbb frissítgetni fogunk, és megyünk előre és előre a verziókkal, minden esetre ezt észben kell tartani. Amúgy is nagyon ajánlott a klaszterben lévő routerek verzióját mindig azonos szinten tartani, hiszen nyilván ugyanazokkal a funkcionalitásokkal, ugyanazokkal a konfigurációs direktívákkal kell rendelkezni, hiszen a konfigurációt szinkronizálni majd nekünk kell a routerek között. Ezt viszont megtehetjük akár egyszerű export-importtal, talán az egyik legjobb eszköz arra, hogy routerek között nagy mennyiségű konfigurációt gyorsan és hatékonyan átvigyünk. Nézzük először is a router A, vagyis az én elnevezésemben a test MTA-nak a konfigurációját. 2 darab interfészünk van, láttok itt egy uplink és egy LAN interfészt, egy LAN hálózat felé névő interfész, ugye ez az, ami tulajdonképpen abba az alsó switchbe csatlakozik. A WAN oldalon most egy egyszerű DHCP-vel címet szolgáltató szolgáltatót reprezentálunk, vagy próbáltunk meg nektek szimulálni, és a virtuális IP cím, az a gúnyoljuk most publikus IP címnek, lesz majd a VRRP interfészünkön, amit ide-oda fogunk mozgatni a VRRP működése során. Ez tulajdonképpen a VIP, tehát a Virtual IP Address névre fog majd hallgatni a konfiguráció szerint. Tehát ez a konfigum már gyakorlatilag működik. Van külső hálózati, van belső hálózati lába, és elvégez egy egyszerű natolást. Nézzük, hogy kell a VRRP konfigurációt megkezdeni. Először is átkattintok az Interfaces VRRP fülére, hozzáadok egy új interfészt, kiválasztom azt a fizikai interfészt, amin keresztül magát a szolgáltatást igénybe veszem, amin keresztül a VRRP interfészek majd egymásnak jelzéseket fognak küldözgetni, és meghatározom a következő lépésben a virtuális router ID-t, ugyanis ez egy virtuális router identitáshoz tartozó páros lesz majd. Alatta a prioritás, és sajnos a Group Mastert azt most nem tudjuk még kitölteni, hiszen valójában az interfész még maga nem létezik. Preemption mód bekapcsolva, és kattintsunk át a Connection Tracking Sync fülre, itt pedig engedélyezni tudjuk a Connection Tracking szinkronizációját. Miután létrejött az interfész, pirosan jelenik meg, ettől nem kell megijedni, mindjárt elárulom, hogy ennek mi az oka. De előtte gyorsan hozzuk létre a másik interfészt is, szintén kiválasztom azt a Ethernet interfészt, amin keresztül ő majd kommunikálni fog a párjával, ugye a mi esetünkben az a LAN felé néző lábat, a LAN felé néző IP címet fogja majd tartalékolni. Meghatározzuk a paramétereket, ugye a Virtual Router ID ugyanaz. Itt a Group Mastert viszont már ki tudom választani, ugye ez az a funkció, amiről beszéltem a 7-es routerOS egy nagy újítása, tehát a VRRP interfészeket csoportba foglalhatom, és mindazok, akik egy csoporthoz tartoznak, azok azonosan fognak mindig viselkedni. Hát ha valaki mondjuk státuszt vált ebben, vagy szerepkört vált ebben a csoportban, akkor az összes többi interfész is szerepkört fog váltani. Ugye itt a Connection Tracking Sync-et már nem kell engedélyeznem, ezt elegendő mindössze egy VRRP interfész páron bekapcsolni. És miután elmentettem az interfészemet, még egy nagyon fontos tennivaló van, ez pedig a virtuális IP címeknek a felvétele. A WAN oldalra én most egyszerűen ezt a 10.50.50.10-es címet fogom engedélyezni, vagyis felvenni. Ezzel azonnal aktiválódik az interfész, és meg is jelent előtte a B-flag, tehát látszik, hogy ez egy backup router ebben az esetben, backup szerepkört tölti be. A belső hálózati IP cím felvételét követően aktiválódik a másik interfész is. Itt szépen látszódnak a groupok. Tulajdonképpen a minimális konfigurációt el is végeztük. Nézzük ugyanezt a B-router esetén. A teendő ugyanaz. Itt annyi egzotikus apróság történt, hogy nem az Ether 1-es interfészünkön, hanem az Ether 6-on kapjuk az uplinket, de ugyanúgy az Ether 10-es interfészünk csatlakozik a LAN felé. Hozzuk létre a VRRP interfészeket. Az Ether 6 lesz az interfészünk, a virtuális router ID ugyanaz. Prioritás. Most ebben az esetben, ugye mivel az alapértelmezett érték a 100, én egyel csökkenteni fogom a prioritást, ami azt jelenti, hogy ez lesz a kevésbé kedvelt router, ugyanis a VRRP esetén
Pont fordítva van, mint azt mondjuk a Quality of Service esetén megszoktuk, nem a kisebb szám jelenti a nagyobb valószínűséget, az erősebb prioritást, hanem a nagyobb szám fogja az erősebbet jelenteni. Sajnos ilyen tekintetben a RouterOS sem mindig konzekvens. Tehát ebben az esetben a 99-es prioritás az egy kevésbé kedvező szerepkört, állapotot fog majd a router számára meghatározni. Azt várjuk, hogy a klaszterben majd ő lesz a backup. Egy group mastert itt sem tudok még meghatározni, és a preemption mód bekapcsolva. Létrehozom a második, a LAN felé néző VRRP interfészemet is, az Ether 10-re. A prioritást itt is alacsonyabbra állítom, tehát 99-es érték. Itt már be tudom állítani a group mastert, és kész vagyunk. Amit az előbb elfelejtettem megmutatni, hogy a VRRP 1-es interfészt viszont ugye újra meg kell szerkesztenünk, és az miután ő létrejött, utána Group Masternek saját magát kell tulajdonképpen definiálnunk, így fog majd látszódni az, hogy mindkét interfész a VRRP 1-es csapathoz tartozik. IP címek felvétele, és igen, az IP címeket per 32-es maszkkal kell ebben az esetben fölvenni, és ennek az IP címnek abból az alhálózatból kell származnia, amikkel rendelkeznek maguk a master interfészek, ugye az Ethernet interfészek. Tehát látjátok is lent a címzési listámban, hogy a 10-10-50-es hálózatból a B routerem rendelkezik egy 145-ös végű IP címmel, per 24-es network maszkkal, tehát ebből származik ez a 10.10.50.10-es IP cím is, de a VRRP interfészre mindig IP címenként, azaz per 32-es maszkkal fogjuk felvenni. Akkor tegyük meg ezt még a LAN oldalra is. A 10.10.70.1, ez lesz az a gateway address, amit majd a kliensen fog használni, és ez az a virtuál IP, ugye, ami ide-oda fog majd a routerek között közlekedni, éppen attól függően, hogy ki mikor lesz master és mikor lesz backup állapotú. Tehát ellenőrizve stimmelnek a group masterek mindkét oldalon, stimmelnek a prioritások, ugye azt várom, hogy a B jelű routerem az majd a backup szerepkört fogja felvenni, ez már meg is történt, az A jelünk pedig majd master állapotba fog kerülni, és ugye erről a 100-as prioritás gondoskodik. Valójában maga a VRRP konfiguráció csupán ebből a pár lépésből áll. Nézzük, hogy a belső kliensem hogy néz ki, és ő milyen beállításokat tartalmaz. Ez egy egyszerű konfiguráció nélküli RouterOS, valójában mindössze egyetlen egy IP címe, egy alapértelmezett átjárója, mégis még ha jól emlékszem DNS konfiguráció van rajta. Az IP címét a switch felé néző interfészére konfiguráltam, és mint látjátok, itt elindítottam egy pinget a Google Public DNS-ére, ezzel tudjuk majd ellenőrizni azt, hogy egyrészt a connection tracking bejegyzések megvannak a routerekben, másrészt az, hogy hát valójában elérhető és a konnektivitás létrejött. Maga a VRRP interfész párunk már működik is, most ellenőrizzük le, hogy a bekapcsolt opciók hogy viselkednek. Hogy viselkedik a Connection Tracking Sync. Ahhoz, hogy ezt ellenőrizni tudjuk, a kliensről indítok egy folyamatos pingelést, a Google Public DNS-ét veszem célba, és le fogjuk ellenőrizni, hogy a master routeremen, ami ugye most a forgalmamat irányítja, a forgalmamat natolja az internet felé, abban megjelenik-e ez a kapcsolat. Itt látjátok a pinget, és akkor nézzük az A jelű, azaz a master routert. Az IP Firewall Connections füle alatt, mint látjátok, meg is jelent ez a kapcsolat, és a byte counterek szerint látszik is, hogy ebben ténylegesnek paketek és tényleg valódi forgalmat kezel, tehát ez nem csak egy fantom bejegyzés, ami létrejött. Míg a B routerbe, ha átkattintunk, ott azt látjuk, hogy a bejegyzés ugyan megvan, viszont byte-ok nem esnek rajta. Mi ennek az oka lehetne a nagy találós kérdés? Hát nyilván a Connection Tracking Sync. Tehát mivel a master routeremen folyik keresztül a forgalom, ugye most ő a master, ő birtokolja mind a két virtuális IP címet, tehát mind a WAN oldali, mind a LAN oldaliakat, ezért a forgalom ő rajta keresztül folyik. Viszont a Connection Tracking Sync gondoskodik arról, hogy a routeren keresztül folyó kapcsolatok és felismert, a trackelt kapcsolatokból származó információk átkerüljenek a másodlagos, a tartalék routerre. Ugye ez az eredménye valójában, tehát a belső kliensem által pingetett Google Public DNS-ből származó tracking információ megjelent a tartalék routernek a táblájában is, és azért nem esnek rajta byte-ok, mert nyilván nem ő kezeli a forgalmat, és nem ő irányítja jelenleg. Ez mind szép és jó, de nyilván célszerű alaposan letesztelni egy ilyen klasztert, hogy úgy működik-e, ahogy szeretnénk, megtörténnek-e a különböző tranzíciók, amikor éppen erre van szükség. Az egyik legkézenfekvőbb maga a manuális teszt. Valamilyen kézi beavatkozással billentsük fel ezt a klasztert, és idézzünk elő egy olyan
eseményt, vagy állapotot, vagy valamilyen konfigurációt, amivel rá tudjuk kényszeríteni, hogy most ne a első routerem legyen a master, hanem a tartalékom váljon masterré, és mondjuk az elsőt azt ki tudjam venni a hálózatból, karbantartani szeretném, routeros szeretnék rajta frissíteni, vagy akármilyen más karbantartást végezni. Nézzük, hogy megy egy manuális átbillentés a VRRP esetén. Ehhez tulajdonképpen bármelyik routert konfigurálhatnám, hiszen a legkézenfekvőbb a prioritásnak a megváltoztatása. Mivel az interfészek csoportokba vannak foglalva, ezért kitalálhattátok, elegendő akár egyik interfésznek az állapotát megváltoztatni, hiszen ha valahol változás következik be a csoportban, annak az interfésznek az állapotát fogják a többiek is örökölni az adott csoportban. Ezért én most a B routerem VRRP 1-es interfészének fogom megváltoztatni a prioritását. Előtte elindítok egy pinget, hogy lássuk, mi történik a klienssel, tehát továbbra is megmarad a konnektivitás. És ezt a prioritást átírom magasabbra, tehát nyilván kedvezőbb szerepkörbe szeretném ezt a routert hozni. Elmentem, és meg is történt az átállás. Már látjátok is, hogy a VRRP interfész előtt a státuszflagek RM-re változtak, ami azt jelenti, hogy ez egy running és master állapotú interfész, tehát mostantól ő kezeli a forgalmat, és a virtuális IP-k átköltöztek erre a routerre. Nézzük meg a logot, nyilván arra számítunk, hogy a logban valamiféle nyoma kell, hogy legyen ennek, látszik is kiválóan, tehát a VRRP 1-es interfésznek megváltozott a prioritása, és a VRRP Group a VRRP 2-es interfész állapotára is befolyással lett. Ezt láthatjátok itt, tehát megtörtént az átállás, és most már mi vagyunk a kedvezőbb útvonal. Az egyes routerben le tudjuk ellenőrizni a VRRP interfészek állapotát, ugye ott arra számítunk, hogy majd egy B betűt fogunk csak látni, hiszen backup állapotú a router, és ha a kliensbe visszakattintunk, akkor azt látjuk, hogy a pingünk bizony továbbra is megy, muzsikál, kap választ a céltól, mindössze egyetlen egy válasz maradt ki. Ez azt hiszem, hogy belefér mindenkinek az életébe, hogy egyet döccen a hálózat, és minden megy tovább, mintha mi se történt volna. Nyilván ez a manuális átállás visszafelé pont ugyanígy megy, vagy a backup routernek a prioritását emelem most meg még magasabbra, vagy pedig a már megváltoztatott backupét fogom ugyanoda csökkenteni, ahol korábban volt, belátásotokra bízom. Ettől sokkal izgalmasabb viszont az automatikus átterhelés, hogyha valamilyen eseményt hajtunk végre, valamilyen hibát idézünk elő, és akkor történjen egy failover esemény. Újra elindítom a kliens eszközömön a pinget, és ebben az esetben most azt szeretném nektek megmutatni, hogy az egyes routernek a van oldali csatlakozását egyszerűen megszüntetem, kihúzom belőle az Ethernet kábelt. Megszakadt, tönkrement a port, elvágták a kábelt, történt valamilyen esemény, ami miatt az egyes router elveszítette a tökéletes konnektivitását. De már látjátok is, hogy azonnal átbillen szinte a kettes routerre, a B routerre, és a kliensünkből megint csak az egy ping pottyant ki, amit már az előző kézitesztnél is láthattatok. Ellenőrizzük le együtt a Connection Tracking táblát, kiválóan benne vannak azok a bejegyzések, amikre számítunk, és most már byte-ok is esnek rajta a B routerben, hiszen ő irányítja a forgalmat. Ez a Connection Tracking szabály szükséges ahhoz, hogy a natolásunk egyáltalán működjön, de nézzük meg, hogy a NAT szabállyal mit kellett tenni ahhoz, hogy el tudja dönteni, ugye, hogy melyik IP címet használja egyáltalán a címfordításhoz. Akik dörzsölt mikrotikes felhasználók, ők nagyon jól tudják, hogy a Masquerade Action az sajnos mondhatni kiszámíthatatlanul működik, hiszen ha egy interfészen 2 darab IP címünk van, akkor mondhatjuk azt, hogy meghatározhatatlan, hogy melyiket fogja használni akkor a router, ha éppen egy csomagon forrás címet fog cserélni. Ezért, ha ilyen VRRP-s installt használunk, akkor sosem bízzuk magunkat a masqueradingre. Ebben az esetben célszerű az action fülön az src-natot választani, és itt látjátok az én szabályom esetén is kifejezetten meg van adva az, hogy a forrás címcserét ilyenkor milyen IP címmel kell elvégezni. Nyilván ez az IP cím, ez a VIP, tehát az a virtuális IP cím, amit a routerek egymás között ide-oda passzolgatnak, amikor esemény történik. Tehát a virtuális IP-ről fogja a router originálni a forgalmat az internet felé. Ez egy viszonylag fontos módosítás. Amíg erről beszélünk, közben az elsődleges routert ugye én a WAN interfészén keresztül értem el, ott látszik is, hogy a Winbox már panaszkodik, hogy megszakadt a kapcsolat, egy picit hosszabb a timeoutja, mint amennyire responsív maga a VRRP. De nézzük visszafelé az ügyet, és dugjuk vissza azt a kábelt.
ezzel szimulálva azt, hogy valójában helyre jött a csatlakozás, megjavították a kábelt, kijavították azt a csatlakozási hibát, ami van oldalon érintett minket. És tadám, meg is jött az első routerünk. A kliensbe belenézve megint csak azt az egy fránya elveszett pinget találjuk a statisztikánkban, a mutatóinkban. Szóval úgy gondolom, elégedettek lehetünk a RouterOS 7 VRRP működésével, de azért van még itt egy-két apróság, olyan apróság, amit azért a 6-os RouterOS-ből már ismerhetünk. Ugyanis nem minden eset ilyen egyszerű, mint amit én most demonstráltam nektek, nem minden esetben vagyunk ennyire elkényeztetve, hogy van oldalon egyszerű DHCP-vel, és azok közé mondjuk egy statikus virtuál IP-vel tudunk manipulálni. Ha mondjuk PPPoE betápjaink vannak, akkor egy kicsit nehezebb a helyzet. Ilyenkor szükségünk van a VRRP scripting képességeire, mint ahogy azt már a 6-os RouterOS-ben megtanulhattuk. Ezeket ugyanott találjuk, tehát a VRRP interfészre duplán kattintva definiálhatjuk azokat a scripteket, amelyeket master állapotba lépve vagy backup állapotot felvéve a router le fog futtatni. Ugye ezekkel a scriptekkel tudunk esetleg interfészeket tiltogatni, IP címeket engedélyezni, tiltani és így tovább. Mégis összefoglalva a két nagyon fontos funkció végre tökéletesen működik és bátran támaszkodhatunk rájuk, ez pedig a connection tracking szinkronizációja, illetve az interfészek grúpolhatósága. Azt hiszem, hogy sokaknál lényegesen egyszerűsíteni fogja a VRRP konfigurációt. Remélem tetszett ez a kis bemutató, hamarosan újabb RouterOS résszel térek vissza. Sziasztok!